Titkos haladás, olyan, mint ahogy a városban mész az utcán, nézegeted a kirakatokat, vagy éppen nem. Azaz. Hasonlére az, tök jó volt. Érted kell a másik ember súlyát. És csak megy tovább. Ez egy gyorsítás különben. És még egyszer, 1, 2, 3, 4. Szuper, utoljára, hogy én is lássam. 1, 2, 3, 4, jövök, szuper. És 1, 2, 3, 4, és le. Még egyszer, és 1, 2,